Szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok, köszöntelek benneteket, Berti vagyok, ez pedig itt ismételten egy kis Max Payne 3, konkrétan a 7. epizód fog következni, és mint láthatjátok, igen, Max Payne immáron kopasz. Az előző epizód végén úgy döntött, hogy jó, akkor levágom a hajamat. Nos, a lényeg, hogy az előző epizód végén, ugyebár többek között ez is történt, hogy levágta a haját, Rodrigo vélhetően gyilkosság áldozata lett, Fabiánát megtudtuk az egyik szerencsétlentől, hogy valahol itt a favelákban található, és természetesen a videó végén felhívtuk Viktort, és tudattuk, hogy sajnálatos módon Rodrigo meghalt. Viktor egyébként Marcelóval volt, ugyebár ha emlékeztek még, az előző fejezet elején elmentek pászosszal, úgyhogy ők egyelőre biztonságban vannak. Na nézzük, hogy mi fog történni még itt a játékban. Egyébként fontos megjegyezni, hogy most jelenleg 60 FPS-sel fogom megpróbálni nektek rögzíteni a videót. Amennyiben úgy gondoljátok, hogy jó, akkor azt kérlek jelezzétek, hogy jobb mint 30-szal, de majd mindjárt megnézzük, hogy fog történni. Na, most itt vagyunk minden esetre Max Payne-nál. Jászkálunk, sétálgatunk itt a favelákban. Ez egyébként, hogy mondjam, Brazíliában ez a nyomor negyed. Egyébként több játékban is volt már olyan, hogy a favelákban kellett használni, csak mondok egy példát, például a legendás Modern Warfare 2. Na, ott a kiskalak. Most pedig hallgathatunk egy kis portugál rappet, bocsánat, brazil rappet, ugye portugál nyelven hangzik. Ahogy látom, az alkoholfogyasztás eszméletlen méreteket ölt. Hölgyeim. Ez mint a letolnánk mindent, ezt megyünk. So I decided to head straight for the street party that seemed to be raging. Either that or some other fool had gotten there before me and now was being ritually sacrificed. I've had better ideas, but then I've also had worse ones, like accepting this job in the first place. Max Payne közben arról beszél, hogy fogalma sincs, hogy merre tartott itt a favelában. Ó, nézd a szia! Eu me amarro nos States. Você precisa de ajuda, senhor? Speak English? Aham, falo sim, sem problema. I need to know if you've ever seen this girl, Fabiana. Come here for a second. Look at her. I know lots of girls. Sexy. Come on, come on. This way. Where are you going? Wait a minute. Down there? Isso. Jesus. Kezdődik. Most pedig menjünk egy kis utcai partira, csapatjuk neki itten. This way, come on. Ősünket a bizonytalanság lepi el. És hát az első alkalom egyébként, hogy úgymond egy... Hogy hívják azért, segítsetek útvezető, azt hiszem. Tehát ki útba igazítja. És el is vissza. Ó, hogy erre megyünk, köszönöm szépen. There's two types of people. Those who spend their lives trying to build a future, and those who spend their lives trying to rebuild the past. For too long, I've been stuck in between, hidden in the dark. What was I really doing walking in there with my bad haircut and ridiculous shirt? Was I there to make something right? Or was I just using a messed up situation to indulge myself, grasping at some desperate delusion of control? Maybe the two went hand in hand more than I cared to admit. Most tulajdonképpen arról dúzsolt itt a Max Payne, hogy ugye kétfajta ember létezik. Az egyik az, amelyik próbál valami jót építeni, vagy van olyan, aki például a múltat próbálja újjáépíteni, és ő évek ezelőtt a kettő között volt, ugyebár a gyász, valamint az, hogy bosszút álljon, illetve helyrehozom mindent, és most jelenleg konkrétan ugyanaz történt. Na, egy kis outdoor street party. I had stumbled into some kind of street party. This was the kind of reality Americans paid top dollar
to see. Slums had become tourist attractions, places where yuppies could gawk at the endless spirit of the poor from the inside of their bulletproof buses. I felt dumb and exposed. I missed the booze. Not that it mattered, sober or drunk, I was hardly undercover. I stood out in this place like a streetwalker in a monastery. Igen, egyébként ugye Amerikában, tehát az Egyesült Államokban az ilyenek, ugye dollárokat fizetünk, hogy fizetnek az emberek, hogy lássák, hogy mi van. Itt pedig tök ingyenben mehetünk nyugodtan. Ó, és nézzétek, itt vannak hárman. Te perguntando. Eu te chamei aqui, porra! Easy, pal, easy. Ah, então, você é americano de merda. Look, I didn't mean any offense. Me dá só uma razão pra eu não te matar, seu americano burro. Desculpa, amigo, por favor. Passa tudo que você tem, viado. Pega o dinheiro dele, pega o dinheiro dele. Ah, relojão, hein? Passa aqui. Dá logo. Dá logo. Filho da puta. Valeu, Elvették a napszemüveget, odaadjuk neki az órát, és kaptunk egy tosztost. All things considered, Úgy van, lökjetek is le, persze, alázzatok meg. I was deep in gang Hát annak örüljünk körülbelül, hogy nem öltek meg. raised hating clowns like me. Middle income ass kickers who protected the rich by shooting kids like them. Jó, most per pillanat, mint láthatjátok, igen, fegyver nélkül vagyunk, tehát még az egyszem fegyverünket is elvették a szemétládák. First day off the sauce and somehow I'd still ended up in the gutter. Maradjuk annyiba, hogy finoman szó, hogy benne vagyunk a szarban. Bocsánat a kifejezésért. És meg lehet nézni, hogy mennyire pofátlanul jól sikerültek ezek a modellek egyébként. Tehát ezeket tenni, mint mondottam korábban, 10 éves játékról beszélünk, és még azt mondom, hogy még mindig megállja a helyét. Itt lehet látni, hogy a gyerekek éppen fociznak, tehetséges fiatal emberek. Most pedig próbáljunk telefonálni. E.T. hazatelefonál. Hola. Fala inglés. I'm a little lost. Perdido? Onde estu? Tá no lugar errado, rapá. No comprende. I need a phone, a telephone. Bora. Publico. A gente não é centro de informação turística, não, Gri. Well, they weren't gonna help me. And who could blame them? I was a dumb American in a place where dumb Americans were less popular than the clap. If I was gonna find my way out of this mess, I was on my own. Hát nem igazán találtunk segítő kezeket, úgyhogy magunkra maradtunk. Ó, nézzétek már, fiatal ember, most jött a bevásárlóközpontból két bazi nagy matyorral. Ó, hello, jó napot kívánok! I figured sobriety was no use to me dead. Passa baseado. Ih, não é tua vez não. Hát lehet, hogy jobb lenne, ha megdöglenék. Ah, ela não tá mais garotinha não, hein? De jeito nenhum. É do meio hype que esse cara quer. Aí, bela camisa, hein? Tu perdeu o cuzão, amigo. Hey, are you lost? In more ways than I could possibly explain. I know you. At the disco with the gun. Yeah, you had hair back then and better clothes. Anders Dudley from Steele, North Dakota. Why on earth are you here? Well, I'm looking for someone. What are you doing here? Oh, we came to help the cause. See, after I retired, my wife, she said I had to do something. And well, you know, I always loved kids, so I got involved in Angels of the Hill. Oh, it's a great cause, and they're really great folk. And well, now we come down twice a year to help inoculate the children of the favelas. Yeah, oh, it's simply wonderful, giving back. Whole family does it. Like my little girl's coming in a couple of days. Aren't you afraid? I was a cop for 25 years. And granted, Steele ain't San Paulo, but, you know, I seen things. And people are the same everywhere. Good, bad, indifferent. Listen, have you heard anything about a woman, about 28, rich? She was kidnapped. I heard she was being held around here. No? All right, well, good luck. All right, you too. You look like you need it. I gotta get back at it. All right, I'll say a prayer for you. Ó, köszönöm szépen! Another life lesson I didn't want. Nos, beszélgettünk a volt zsaruval. Egyébként ez az a zsaru, akivel találkoztunk egyébként a nightclubban, a második fejezetben. Megkérdeztük tőle, hogy találkoztunk-e,
bocsánat, azt mondom, hogy megkérdeztük tőle, hogy látta-e a lányzót, Fabiánát, hát nem igazán, de azért mond nekik egy imád. Köszönöm szépen. Ciao. Ó, megyünk bulizni, nézd már. Hello! Pô, sai de cima de mim, meu. Ô. Maluco, pô. Igen, most konkrétan egy bordélyházban vagyunk. Diszkóval. Igen, erősen 18 pluszos a játék, úgyhogy aki esetleg 18 alatt nem feltétlenül tudom ajánlani, hogy nézze az ilyen videókat. Egyébként felkavaró lehet. When you're stuck in a foreign country and you don't know the words for reverse charges, and you're in some lonely skin joint in the middle of some poor slum, having just had every last cent robbed from you, and you call yourself a bodyguard, then you know you're a loser. Hey, Matt. Can I buy you a beer? Do I know you? I don't think so. Look, if you're gonna shoot me, to make it quick, I'm a little busy. If I was going to shoot you, I wouldn't waste a beer. Wait, I'm trying to dry out a bit. Just a soda, please. Why don't you go sit down? Hát igen, ez a fiatal ember konkrétan az első fejezet végén lehet ismerős. Onnan lehet, hiszen ő konkrétan egy zsaru. A helyi erők miatt. Interesting haircut, by the way. Meant to tell you that. Yeah, well, Wilson da Silva. Very good to meet you. Wilson da Silva. Although you'll forgive me if I promise never to employ you as my bodyguard. You did a great job watching after Rodrigo Bronco. fuck you. You were set up. Bet your ass I was. Now, let me ask you something. Have you ever seen this guy? Sejano. Yep, he's a real sweetheart. Yeah, you sure put his gang out of business. But don't worry, those guys, they're a small fry. Ó, ők apró halak. Ho-ho. Neves. And this is his little Ő buddy. Neves. Ő lehet ismerős lehet a harmadik részről. They work for Az this pedig a vigilante komája group, Regó. Crasha Preto. Yep, I know him. Well, they're very popular with right-wing politicians, like Victor Bronco. Now, you see, many years ago, he helped clear some villages on a bit of land Rodrigo Bronco wanted to develop. Rodrigo Bronco. Yes, he did some very bad things. Anyway, have you ever seen this guy? Maybe at the stadium. I knew you were involved in that business. You know, I wanted to investigate that, but I got an order to blame it on some local street kids instead. Tell me, what happened there? Nothing. We simply went to hand over some cash to this Most pedig guy's arról beszél, hogy mi clowns történt a for stadionnál, ransom mert lehet, hogy ezt a exchange Neves from this guy's láthatta a clowns. They jumped stadionnál. us and they shot everybody. Apart from you and your boy Passos, That's right. But we had to shoot our way out of there. they let you go. It's okay, it's a little weird right now, but I know that Victor Bronco is involved in all this. I just don't know how or why. And I know that the UFE are involved in all this as well, but I just don't know how or why. And you know what's gonna happen? The moment is gonna come along when I put all these pieces together, and at that moment, someone is gonna come along and put a bullet in my head. Anyway, listen. I think you might want this. Thank you. I'll need it. And if it's Fabiana Bronco you've come looking for, I think she's up the hill. So why don't you just go get her? I don't know. I'm a cop. I mean, I'll fight corruption. I'll stand up to the rich and dumb, but if I go up that hill right now, I'll be dead in 3 minutes or less. Maybe you too, Max. You're in the jungle now. So it appears. If you survive the next hour, let's speak. You help me. And I'm gonna do what I can to help you. Good luck. Nos, úgy látszik, hogy What this guy had just told me. fiatal barátunk was true segíteni or fog was just someone nekünk, else's amennyiben mi is convenient segítünk bullshit. neki. Then some less than friendly locals came in and found me in the wrong mood to party. Peraí. Olha quem tá aí.
Hát maradjunk, hogy majd nem igazán vagyunk túl jó hangulatunkban. Egy kis whisky, nyam. E aí, gringo? O que você tá fazendo aí? Ah, igen. No comprende. Leave me alone. Você tem alguma coisa pra mim? Do you got something for me? For you? Tell you what I got. I got a gun, and if anybody thinks they're gonna take it from me, they'd be dead wrong. Valaki lő még. Aha. Hallgassunk jó kis portugál zenét. They told me the favelas were full of drugs. Hát igen, a favellák azok teli voltak mindig itt droggal. Egyébként röviden és tömören a nyomozó barátunk, Wilson, megpróbálta összerakni nagyjából a dolgokat, és úgy látszik, hogy Viktornak köze lehet egyébként a történethez, abból a szempontból, hogy ugyebár a cég, amiben dolgoztak a tesójával, Rozigóval, hát maradjunk annyiban, hogy nem éppen mindig volt fényes. Csináltak elég durva dolgokat is állítólag. A lényeg, hogy valamiatt Rozigónak el kellett vakkolnia. Ó, ez is kell nekem még. Ez az. Na, ezt a revolvert le fogom cserélni, ha nem bánjátok. Minden rendben, hölgyem, minden rendben van. Mutassuk meg, igen. No shooting! Por favor, amigo! No! Relax, soldier. You American? Oh, jeez, buddy. Am I glad to see you? Oh, fuck me. I've been coming to this shithole town for the last 5 years. It's like a fucking insane asylum. But it's got the cheapest pussy in the world. Fuck me! I mean, You're in a cat house in the slum, pal, doing who knows what. I'm a businessman, bro. And they were fully legal in this country. I think. And I know how to tip, all right? It ain't my fault, man. It ain't my fault. Don't judge me, all right? Have a nice day. Jesus, what a fucking creep. Hát maradjunk, hogy tényleg be volt tolva a fiú egy It was csöppet. Monday afternoon, and I'd already been thrown out of a party, gone to a strip club, and got into a bar fight. This latest midlife crisis was certainly ticking all the boxes. Na, innentől kezdve pedig felkötjük az atyamazdagot, meg küzdeni fogunk, mint az állat itt a favelásban. Pega. É o gringo. Ah, não sei. Tô vendo porra nenhuma. A gente desce ou não? Foda-se. Isso aí já era, não vale a pena não. É certo. Vamos lá. The fireworks display was clearly in my honor, making sure everyone knew to roll out the red carpet for their surprise guest. Igen, olyan érzés az a játék lövöldözés, mintha egy vendéget fogadnának, vörös szőnyeggel. Didn't look like Commando Sombra. Not that I was gonna get picky. This was clearly their turf, and I just shot up their favorite skin joint. Összeesett, jó. Ugye jelzi hál' Istennek a játék, hogy egy kis X-el, hogyha meghalt az illető. Hát előfordulhat egyébként olyan, hogy vagy 10 golyót beleeresztetek mondjuk a mellkasába, és nem akar az istenért elpatkolni. Egyébként a fejlődésük mindig biztosabb. Jó csináljátok, akár egy golyó is elég lehet.
Most pedig megtudhatjuk, hogy a Max Payne 3 miért az, ami igazából nagyon durci akciólövöldelet. Hoppá! Gondolkodó vestem, hogy merre menjek. Sikerok, merre kell menni? Elfelejtettem már, elnézést. Aj, csak tudjak lőni még. Jó, te is meghaltál? Ó, itt van a komája is. I was getting nowhere fast. Cold turkey was messing with me, like I was looking through another man's eyes. I needed to focus. I could hear a woman screaming. I thought I'd found Fabiana, but instead I'd stumbled across some testosterone fest. A bunch of young punks with guns killing time the only way they knew how. Nova Esperanza wasn't exactly a dinner and movie kind of place. I recognized the hoods who jumped me earlier. I was trying to decide whether to crash this party or turn back, when my natural grace and finesse made the decision for me. És kaptunk egy achievementet. Lánc által felhúzva. Mind a 9 embert megöltük az esemény alatt. Jó, rálőttem. Hol lőnek még? Ó, te hogy ott lősz? Basszus. Nem baj, nem baj.
Hol lőhetnek még vajon? Jó kérdés, na mindegy. Az a jó egyébként, hogyha lelassul az idő és akkor váltotok fegyvert, akkor ugyanabba a sebességbe vált, mintha valós időbe futna az egész. Nekem tetszik egyébként. Jó. Némi fájdalomcsillapító. Oh! Régen volt már egyébként ugye a fűrészes csövű shotgun. Az konkrétan egy lövés, ha jól csinálja az ember. Fabiano's market value is falling by the second. I had to get to Serrano before he dumped his stock. Nézzük, mi történik tovább. These bastards look different. Tougher, more capable. They didn't look like Serrano's boys, but I could tell I was moving up the food chain. I hoped Fabiano wasn't going to be served up come feeding time. Akkor menjünk tovább. There was no need to announce my arrival in that part of town. I'd drawn more than enough attention already. Tá faltando uma loira gelada. Como que é buscar, porra? Pô, eu falei, vai ser otário. Azt hiszem eléggé... E agora nada. Vai tomando seu cu, rapaz. Vai Hát fogalmazunk úgy, hogy felhívtuk a figyelmet. Sei lá, os malandros matariam. Esse aqui, caralho! Acorda, acorda, acorda! Vai, mano! Kegyetlen így a dupla fűrészegycsövű shotgunnal. Az a baj viszont, nagyon fogyóba vagyunk. Ó, némi lőszer. Szeressük. Anios do Morro, ez ilyen jótékonysági szervezet. Ugye ott találkoztunk a volt rendőrrel is. Volt egy ilyen pultszerű, vagy nem is tudom, hogy mi. Biztosan megyünk, gyerekek, biztosan megyünk. Lőszer. Meghalt a fiú. Hogy innen lövöldöztek, most már látom. Hát, hogy meg fogok halni? Nem. Pont tudtam lőni, hál' Istennek.
Egyébként, hogyha nem tudtok megölni valakit, akkor ugyanúgy game over van. Egyébként azt nem mondtam még nektek, ez volt egyébként az első, tehát ugye a trilógiával ez az a rész, ahol van multiplayer. Van nyilván kooperatív része is, bár az eléggé ingerszegény, de inkább a kompetitív multiplayer az, ami még úgy gondolom, hogy azért még most is megy. Vannak egyébként ugye szerte-szóró dolgok, ezt meg lehet nézni, de javaslom, hogy nézzétek át ti is nyugodtan, tehát nem is akarok fél igazából, hogy bemutassam nekik ezt a játékot, lehet is szerint játszani. Ó! Itt jó jön. Ez játék. És propán. I couldn't find any clues in this place, so I decided to do my bit for the drugs trade. Na, akkor szerintem mozogjunk. That much security, it had to be Serrano's pad. Since I was in the neighborhood, I figured he wouldn't mind if I dropped in and thanked him personally for his hospitality. It wasn't like he wasn't expecting me. Megpróbálom gyorsan fejbe kólintani őket. Így még talán van is némi esélyem. Ez az. Itt most merre? Most azt nézegetem. Ó! Van még egy fiatal ember. Csak így szépen följövök itt mellettük, semmi gond. Egy, kettő. Sávon aki ezzel magad? Komolyan? Aknavetővel? Vagy rakétavetővel, bocsánat. Reménykedtem, hogy a király benn van a kastélyában. Ugye Serránóra gondol. Őt is ki tudja csinálni, és egyúttal ugye megmenteni a leányzót. Then I saw that Marcello had turned up with a suitcase full of money along with Fabiano's sister Giovanna. I only understood a little, but things were not going well. És Giovanna és Marcello is ott van.
foglyok I között. wasn't expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now. I would just have to act harder than I felt. Put the guns down! Let the girls go. No one needs to die, asshole. Tomar no cu, seu gringo de merda. Vou matar. Don't you kill her! Don't you? Okay. És Fábiának kicsinálták. És Mászoró pedig kapott egy láblövést. És viszik a két életben maradt foglyot, Max Payne pedig Here I was again, with all hell breaking loose around me. nagyon durván visszaemlékezik. Girl I had been trying to protect. Ami egyébként egy újabb fejezet kezdete lesz, úgyhogy köszi szépen, hogy megnéztétek ezt a részt is. Amennyiben tetszetteitek, iratkozzatok fel a csatornára, és ne felejtsétek el megnyomni a csengőt, hogy értesüljetek a legújabb videókról. Legközelebb találkozunk, legyetek jók és sziasztok!